A mostani szösszenet, amit hoztam, az tulajdonképpen átmenet a vers és a próza között. Kicsit próza, meg kicsit vers. Azt hiszem, hogy körülnézve a társaságot nagyon sokan átélték már azt a dolgot, amiről szól ez a szösszenet, és aki még nem élte át, az biztosan át fogja élni. Ez a nyugdíjban meneteli időszaknak a gondolatai. A címe a folyamat. Mikor rájössz majd, hogy minden dolog, minek eddig része voltál, magától is megy tovább. S bár hitted, fontos, hogy ott légy, most megy minden nélküled. És a világ, mely eddig tátott szájjal bámult a tehetséged, hunyorogva másra néz, feledve ott létett szépségét, már félredob, mint megunt, elavult rossz szokást. És kik eddig szabad lesték, tőled várnattak mindenre megoldást, zavartan, félmosolyval szólnak, meglátogatunk majd. És tetteted, irigyen szólnak, öregem, de jó már neked. És mikor a csörgő óra reggel már nem sürget új napra fel, és nincs hová sietned, mert léteddel elszámolni már nem kell senkivel, elindul a folyamat, hogy kiszokja az egvilágéből, s rajtad áll, meddig tart. Emlékszel, mi itt hosszú volt, míg vele jöttél? Sírva és rukkapálva eszméltél, s mi sok volt tanulni, beszélni, járni, magadat megtalálni, társra lenni, fontosnak lenni, beleszopni, hogy része vagy. Életed első fele azzal telt, hogy megértsd a világot. A második, meg hogy a világ megértsen téged. És a folyamat elfogad. Már te vagy, aki alakítod a részeket, és összeilleszted, fogas kerekedettél egy hatalmas gépezetnek, melyben vannak dolgok, mik tőled indulnak, és vannak, mik belőled táplálkoznak. Vannak emberek, kikre számíthatsz, és vannak, kik rád számítanak. Aztán jönnek mások, és egyre több dolog megtanul nélküled működni. És lassan fogy, akikre számíthatsz, és lassan kik rád számítanak. És lassan rájössz, hogy már nem lehetsz kezdett. A folyamat megtanult tőled mindent, és neked sem nyújt már újat. És ami most előtted áll, hát mindez szép lassan elfelejteni, csak fordított a sorrend. Előbb a sokaságból érsz ki, és hagyod a dolgod az újonnan jötteknek, aztán elhagy a szerelem, mint érzés, és szeretetté csillapul. Nem rohansz már féktelen, járásod lelassul, megfontolva szólsz már, egyre kevesebbet, s magadat a világról leszoktatni elkezded, hogy mikor párnád egy kereszt alá kerül, elmúlhass észrevétlenül. És akkor a híra sem maradjon ki. Nyár van, és egy nyári szerelem emlékére írtam ezt a verset. Az a címe, hogy Flört. Kint a két testén nyíló bíbor hasadással vérzett el az éj, és csopant a víz, és vágott a szél, és a kezem meredjével védtelek. Amikor szétnyílt a szád, a szemhéjem alul néztelek, és mint sirály a vízre úthullottam rád, mert csillagot véltem felfedezni benned. Mint gyenge szellő a vizet borzolt a kezem a bőrödet, és a hullámok ritmusát ringatta a tested. És én hittem, enyém lettél, majdnem egészen, s te mégis elküldtél szinte keményen. Aztán megvigasztaltál, még meg is csókoltál, és az álmok világából a földre rántottál. Meghalt az éjszaka, mire megértettem. Pár csókos kapott íme, ez lehettem. Következő vers, csillagfény. Találkozni szeretnék veled, hogy a két szememmel lássam, ívem őriztem-e az emlékedet. Mert láttam, hogy ki voltál, hunyolgó, távoli pulzár, egy a milliárdból csillagfény, táncoltál egy fekete lyuk peremén. Nézem, hogy ki lettél általam, lángol a szupernova, éltető nap, szikorkázó fényzuhatak. S látom, ki leszel nélkülem. Huncsillag, fénytelen salak, emlékeimben elfogyó ködében feltelengő homályos árnyalak.
erre gondolj búcsút intő. Csak én látom majd, hogy ott vagy a végtelenség egy távoli szegletén. És az utolsó, elmúlt egy szerelem. Ha harmat ügyi meg a szempilládat, ne szégyenkezz miatta. Az egy vádirat. Ha döbbent fájdalom némítja ajkad, a szemed mondja el majd a vádakat. Nem rajtad múlt, te mindent adtál, s nem rajta múlt, hogy semmit sem kaptál. Oly álmokat szőttél könnyelmű lényébe, hogy amely ott sem volt, s kiperget belőle. Ő csak játszott egy színes játékot, persznyi varázslat, neki csak ennyi volt. Szaladt is tovább, s kacagban nézte, hogy lázasan vágytál az ölelésre. Nem szól a hason, nincs világ vége, háborgó lelkedet, nyugtasd meg végre, tanulj hát belőle. Nincs már mit tenni, elmúlt egy szerelem, hidd el, csak ennyi.